Sziasztok, Jós vagyok, az Ursusflix csatornát nézitek, és ma elvileg ebbe a dobozba PS5 PS5 DualSense Edge kontroller érkezett, illetve ez mellé egy párban 2 darab analóg. Na hát az apropója az ennek a történetnek, hogy a tulaj az már beépítette, ő lesz az valószínűleg, hogy a tulaj már beépítette az analógot, illetve amit szeretne ebbe is rakni, el is küldte a GoogleKit analógokat. Miért került ide hozzám, hogyha már ő beépítette, és mi lehet annak az oka, hogy nem szerelték be a másikba is? Hát elmondásuk szerint beépíteni be tudták, de kalibrálni nem sikerült, illetve ennél pedig már neki se fogtak. Most ezzel fogunk foglalkozni. Ugye alapvetően ezek az Edge kontrollerek, ezek egyébként is érdekes anyagok úgymond, mert egy igen értékes, drága kontroller ez. Na hát ezzel mi a frász van? Na, jó. Ezeket félrerakjuk. Én azt mondom, hogy először teszteljünk, nézzük meg, hogy mit látunk, és aztán megnézzük, hogy miért nem tudták ezeket kalibrálni. Ezt közben leveszem. Jó, tehát nézzük meg azt, hogy ezeket miért nem tudták kalibrálni, ezt követően pedig kicseréljük a tulaj által küldött GoogleKit TMR analógra a 2 analógot. Jó, nézzük. Na, első körben kezdjük akkor az összeszereltel. Ugye itt már írja is a kalibrációnak a feltételeit a szoftver. Jó, és akkor itt meg tudjuk nézni, mit tapasztalunk. Maga a kontroller egyébként jól működik. Nézzük a körkörösséget. Ez egy 7-2-10. Összességében valószínűleg ezek nem driftelnek, ezekkel nincsen semmi probléma. Itt egy TMR upgrade-ről tudunk beszélni. És akkor most nézzük meg azt, amit a tulajnak elvileg a barátja épített be. Megmondom őszintén, hogy viszolygok az ilyen munkáktól, de elvállaltam. Csak nem a legjobb, mikor valaki más után kell dolgozni. Higgyétek el, hogy összegbe se írja ez így meg nekik, de hát mindegy. Aha. Villog, ez hibára utal. Itt valami nem sikerült, nagyon nem sikerült, de csatlakoztatjuk. Egyiket se veszi. Kivesszük. Jó. Ha megnézitek, itt a bal oldali modulra és a jobb oldali modulra azt írja, hogy ismeretlen. Nézzük meg, mi lett ezzel mókolva. Na, ez az oka annak, hogy nagyon-nagyon nem szeretem az ilyen munkákat elvállalni, amikor már valaki szerelt helyettem, vagy előttem. Látjátok, itt ezt egyből felismeri ugye a gyárit, aztán megnézzük. Ami érdekes, hogy még alkudni is próbáltak velem, hogy mennyiért vállalom. A 2-nek, hogyha csak a kalibrálás a problémája, egyébként darabját 3000 forintért vállaltam el, és sokalták ennek az árát. Higgyétek el, hogy amiben előttem valaki belenyúlt, azért nem sok az az ár, amit kértem, mert 1.000.000%-ra biztos vagyok benne, hogy ez itt valami gányaság lesz, és nekem kell kijavítanom forrasztási hibákat. De ne legyen igazam, de most ugrik a majom a vízbe. Na.
Összességében egyébként nem látunk nagy problémát. Meglepően nem látunk nagy problémát. Megnézzük a másikat is. Ami érdekes, hogy ugye csak az volt az indok, hogy kerüljön hozzám, hogy csak kalibrálni kell a kontrollernek az analógiait. Hát meglátjuk. De egyébként szépen meg lett forrasztva. Le is van pucolva a lap nagyjából. Nem, le is van pucolva. Oké. Na, mire van szükség a kalibráláshoz? Van 2 darab pin, ezt össze kell kötni. Vagy egy nullómos ellenállással, vagy egy darab vezetékkel, bármi megoldás megfelel. Most azt ellenőrzöm, hogy esetleg lett róla valami alkatrész lelökve, mert elég gyakori dolog, hogy otthoni szerelgetés során lelöknek róla alkatrészeket, de itt nem, itt egy egészen jó munkát láthatunk. Jó, megnézzük először, hogyha összekötöm a pineket, akkor így már fölismerje majd a kontroller. Előző videóban már mutattam egy technikát erre, most mutatok egy másikat. Van egy ilyen J9 nevezetű anyag. Ez azt tudja, hogy miután megszilárdul, vezetőképes lesz. Ezzel lehet vezetősávokat pótolni, pedeket javítani, stb. Most ezt fogjuk kipróbálni ennél a munkánál. Igazából én már túl vagyok egy ilyen javításon, de most szeretném nektek is megmutatni. Vettem egy új csipeszt, berakom nektek a leírásba a linkjét, igen komoly heggyel rendelkezik. És itt ugyebár semmi más dolgunk nincs, és hát van, úgy kéne megcsinálni, hogy ti is lássátok. Jó, egyik megvan. Ennek csak az az előnye, most az ujjamról szedem, ennek csak az az előnye ennek a technikának, hogy nincs szükség mikroszkópra, és nem kell melegítgetni ezt a részt. Viszont hátránya is van, ha nem elég stabil a kezünk, mint például most nekem, én ezt elrontottam. Ha nem elég stabil a kezünk, akkor ezt le kell törölni, és azt újra kell kezdeni. Kicsit most elpakoláztam az asztalomon. Nincsenek kézén a motyók. És így, hogy ez megvan, meg kell szárítani. Jó, egy ilyen, hát, mit mondjak nektek, 200 fok környékén. Így messzebbről. Konkrétan szárítani kell. És ha megszáradt, le kell maszkolni. Aztán le kell tesztelni. Onnan tudjuk, hogy megszáradt, hogy bemattul. Nézd meg, teljes. Lusta vagyok ugye rácsavarozni. Innentől, hogy megszáradt, ez már vezetőképes. Kéken villog. Már párosításra kész. Jó, tehát össze van rakva. Narancssárga, ez azt jelenti, hogy már tölt és felismert mindent, nem hibát dob ki. Most megnézzük, hogy mit mond. Baloldali modul, jobboldali modul, már nem ismeretlen. És ha megnézitek, az analógokat már mutatja, és tudjuk mozgatni. Ez azt jelenti, hogy kalibrálásra előkészítettük magát a két modult. Most
Innen kell folytatni, le kell még maszkolni, le UV ragasztózni ezt az áthidalást, ezt követően összerakni, és utána tudjuk majd kalibrálni. Ez fog következni. Na, tehát boldogok vagyunk. Sikerült folytatnunk az előző kollégának a munkáját, de meglepett, hogy mennyire szép munka van itt, szóval én a legrosszabbra számítok ilyenkor mindig, mikor valaki után kell ilyesmi beavatkozást csinálni, de teljesen alaptalan volt a félelmem szerencsére. Ezt most úgy fogom elhelyezni, hogy egy UV lámpázással le tudjuk tudni mind a kettőt. Megnézzük. Jó, most ismét az új csudi csipeszemet elővesszük. És UV ragasztóval lemaszkoljuk ezt a felületet. Látjátok, ezzel a technikával, amit most használok, itt tényleg már mikroszkóp nélkül lehet dolgozni. Abszolút megkönnyíti az embernek a munkáját. Hát ugye sok újabbnál újabb anyagot találnak ki. Berakom majd nektek a leírásba ennek is a linkjét. És már csak meg kell várnunk, még megköt. Jó, eltelt körülbelül 1 perc. Stabilizálódott az UV ragasztás, és igazából egy pötty maradt a helyén. Egy lemaszkolt pötty. Innentől összeszereljük, és akkor ezek kalibrálhatóak. Ha ti szeretnétek esetleg javításra küldeni nekem kontrollert, akkor a leírásban megtaláljátok a linket, illetve hardware aprón megtaláltok, majd azt is belinkelem, ha szeretnétek esetleg felújított kontrollert. Elkészültek, bekalibrálom, aztán folytatjuk a következővel. Akkor itt van összeállítva, kalibrálva. Csatlakozunk hozzá, és akkor nézzünk egy körkörösségtesztet, 4,8, 4,9. Én szerintem ez teljesen jó. Elkészült. Igazából ez meglepett, hogy a két extra analóg, amit beépített a tulaj, vagy a tulajnak a barátja, az ilyen jó minőségben sikerült beépíteni. Hát ilyenekkel nem nagyon találkozok mostanában, általában, hogyha olyan hozzányúl, akkor vannak vadvilágok, de itt most ez egy nagyon pozitív javítás volt, problémamentes volt. Bekalibráltuk, minden rendben van. Igazából tegnap adta fel a tulaj Budapesten, ma megérkezett, átvettem, és ma már vissza is küldöm. Ha van egy kis szerencsénk, akkor holnap utána ott lesz nála. Ez igazából egy ilyen 3-4 nap alatt lezongorázható mutatvány. Ha nektek is esetleg hasonló problémátok lenne, keressetek bizalommal. Bármi kérdésetek van, a komment szekcióban elértek. Légy szíves, iratkozzatok fel, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!